Sziasztok! Ebben a videóban beállítjuk az ARCAD-be, hogy megvizsgálja, elég nagy szobát terveztek-e. Ezt olyan módon fogjuk megcsinálni, mint ahogy itt látjátok, hogy egy kattintással légtérfogat elége, és amelyiket megvizsgálja, zölden hagyja helyiséget, amelyiket érzékeli, hogy nem elég nagy, azt pirosra veszi, és a többi helyiséget érintetlenül hagyja. De hogy ezt így egy kattintással meg tudjátok nézni, ehhez azért egy kicsit többet kell beállítani. Kezdjünk is bele. Első lépés, definiáljuk, hogy mi az az elég nagy. Ezt megnézzük az OTIG-ba. 85-ös paragrafusban megtaláljátok, hogy a helyiségek légtérfogata 15 köbméter per főnek kell lennie, szobákban, kórtermekben, irodákban. Tehát most ezt próbáljuk bevetetni az ARCAD-be, hogy megvizsgálja a szobákat, kórtermeket, irodákat, és hogyha 15 köbméter főn értéknél jó, akkor zöld, hogyha visszatérek a kis példával, hogyha nem jó, akkor pirossal nekünk ki fogja írni, mint ahogy előbb látjátok. Ehhez nyitok egy új ARCAD-et, hogy teljesen újból tudjuk kezdeni, és senki nem maradjon le. Ide csináltam egy kis vázlatot, hogy ezt hogy fogjuk elérni. Több tulajdonságot fogunk létrehozni, és hogyha ezek a tulajdonságok kész lesznek, tehát vizsgáljuk egyszer a helység területét szorozva magassággal, abból megállapítjuk, hogy a helységnek mekkora térfogata. Az ellenkező oldalon láthatjátok, hogy van ez a 15 köbméter per személy előírás, azt megszorozzuk a létszámmal, ahányan a helységben lesznek, ebből létrehozunk egy követelményértéket, majd ezt a számított értéket és a követelményértéket összehasonlítjuk, és hogyha jó, akkor zöld, ha rossz, piros. Ezt fogjuk most beállítani. Menjünk be beállítások, tulajdonságkezelő, és akkor ennek létrehozunk egy új csoportot. Ez lesz, hogy légköbméter. Ide belerakjuk majd az összes új tulajdonságot, amit most fogunk létrehozni, hogy ne vesszen el. Létrehozunk egy új tulajdonságot. Ez lesz első lépésben a helység területe. Oké. Ezt a karakterláncot állítsátok át területre, mert ugye itt a helység területéről van szó, és kifejezést fogunk használni. Megkeressük a helység mért területét. Jó, hozzáadjuk. Csak ezt adjuk hozzá, hiszen magát ezt a területet szeretnénk értékbe venni. Oké. Ne felejtsétek el, hogy mindig be kell állítani az osztályozást. Itt mivel helységre szeretnénk, ez térbe van osztályozva, a tér alatt, úgyhogy ARCAD osztályozás tér, ezt bepipáljátok, és rendben van. Ezt föl is vesszük, hogy a többire is már be tudjuk injektálni. Szóval ezt a fölfele nyíló kis pipettát kapcsoljátok be. Jó, meg vagyunk az első értékkel, ugyanígy létrehozzuk a helység magasságát is. Jó, itt a karakterláncot állítsátok át hosszra, mivel ez egy hosszmérték lesz. Szintén rámegyünk, hogy kifejezés, és megkeressük a magasságot. Tehát szerintem ez itt az általános paramétereknél lesz. Magasság, hozzáadás. Rendben. És mivel az előbb felpipettáztuk, itt most csak bepipettázátok, úgyhogy csak nyomjátok meg ezt a lefele nyilat, és már is kész van két értékünk. Ez az érték a helyiséget vizsgálja, a területét, illetve a magasságát. Nyilván csak akkor fog jól működni, hogyha jó a helység területe és magassága a tervetekbe, szóval a helység magasságát is állítsátok be feltétlenül mindig, ne csak az alaprajzi méretét. Ez fontos,
mert így lesz jó a számítás. Jó, az egyik oldalunk megvan, ugye ez a mért értékek. Most létrehozzuk a tulajdonságokat a túloldalon is, tehát az előírt 15 köbméteres határt, illetve a létszámot. Kezdjük az utóbbival, beírjuk, hogy helység létszáma. Itt rámegyünk, hogy egész szám, és mivel ez helységenként változik, hogy hányan vannak a helységben, ezt a helységen belül egyesével kell bepötyögnötök. Most jelenleg így működik, lehet rá automatikát is írni, de ezen most ez a videó nem foglalkozik, úgyhogy ez a beállításkészlet úgy működik, hogy a helységben, minden egyes helységben beírjátok, hogy mennyi a létszám. Szóval ezt az értéken hagyjátok, és ezt helységbe majd be kell írnunk. Itt is az osztályozásra rámegyünk, hogy tér, kész vagyunk ezzel, jöhet ugye az előírt érték, ami ugye térfogat érték, szóval a térfogatra megyünk, mert térfogat per létszám volt megadva, tehát ez egy térfogat érték, beállítjuk a térfogat, és ide beírjuk, hogy 15. Erre is feltétlenül nyomjátok meg az osztályozást. Következő, ugye ezekből fogunk számolni. Most a mért értéknek a mért térfogatát fogjuk bekódolni. Tehát számított érték. Rámentek, hogy térfogat, hiszen ez egy térfogat érték lesz. Kifejezés. És itt megkeressük ugye az előbbiekben már létrehozott tulajdonságokat, hiszen a helység területét fogjuk, megnyomjuk a szorzás jelet, fogjuk megszorozni a belmagasság értékünkkel. Rányomjuk, hogy oké. Osztályozást beállítjátok, és mehetünk a következőre. Ugye itt a követelményértéket is meg fogjuk határozni. Rányomunk, hogy új, követelményérték. Oké. Ez szintén térfogat lesz, kifejezéssel. Megkeressük az előbbiekben létrehozott tulajdonságokat, tehát helység létszáma szorozva az előírással. Jó. Oké. Osztályozásra szintén rányomunk, és akkor most ezt a kettőt fogjuk összehasonlítani. A számított értéket a követelményértékkel. Ezt csinálunk még egy új tulajdonságot. Ez, hogy elég a légtérfogat. Jó. És ezt igaz vagy hamisra fogjuk állítani. Rámegyünk, hogy kifejezés, és megkeressük az if függvényt. Hozzáadjuk, és látható, hogy ha kontroll nyomtok és görgöztök, akkor tudtok nagyítani, én sose látom, úgyhogy nyugodtan nagyítsatok, hát se látjátok. Látjátok, hogy 3 részből áll, szóval az első rész egy állítást fogunk tenni, mégpedig megkeressük az értékünket, hogy a számított értéket berakjuk, mögé berakjuk a követelményértéket, és azt fogjuk állítani, hogy a számított érték nagyobb vagy egyenlő a követelményértékkel, akkor, ha az érték igaz, akkor ez az állításunk igaz lesz, hozzáadjuk. Ha az érték hamis, akkor ez az állításunk hamis lesz. Meg is vagyunk, rányomunk, hogy oké. Az osztályozást itt se felejtsétek el bepipettázni.
Jó, most meg vagyunk a tulajdonságkezelőben létrehozott tulajdonságokkal, most átmegyünk a grafikai felülírásra, hiszen azzal fogjuk láthatóvá tenni, hogy ezt az értéket, ezt igaznak vagy hamisnak veszi majd a program. Hogy lássuk, mi történik, fölveszünk pár helyiséget, tehát mondjuk 3-at. Jó. Az egyik szoba lesz, a másik, nem választunk egy konyhát, a harmadik iroda lesz. És választunk valami más hátteret neki. Most fölmegyünk a grafikus felülíráshoz, dokumentáció, grafikus felülírás, és most 2 szabályt fogunk alkotni. Először, és majd utána ezt egy kombinációba fogjuk egyesíteni. Csinálunk neki egy új csoportot. Majd csinálunk egy új kombinációt, és itt fogjuk beállítani, hogy mire értelmezze az előbbiekben beállított tulajdonságot. Tehát mindenképpen válasszuk ki, hogy helységek, és adjunk hozzá az előbbiekben létrehozott tulajdonságot, a legutolsót, elég-e a légtérfogat. Hogyha elég a légtérfogat, tehát igazra van állítva, akkor írja fölül nekünk a kitöltést. Ezt a középsőt is pipáljátok ki, mert akkor fogjuk látni is. És kiválasztjuk az 50%-ost, és hogyha elég a légtérfogat, akkor zöld lesz. Valamint hozzáadjuk, hogy még ezt csak a szobára, irodára és korteremre fogja venni. Tehát a névre rámegyünk. Itt az ID és kategóriák név, ezt adjátok hozzá 3-szor. És hogyha a név ezt tartalmazza, hogy szoba, a név ezt tartalmazza, hogy iroda, és a név ezt tartalmazza korterem, akkor fogja ezeket a helységeket zöldre váltani. Átírjuk. A nevet is, légtérfogat elég, és akkor ezt duplikálni fogjuk, hiszen eznek az lesz a neve, az előbb nem írt át a nevet, átírom újra. Jó. A másikat átírjuk, hogy légtérfogat. Nem elég. És akkor ezt az állítást hamisra vesszük. Valamint akkor pirosra váltunk. Tehát megvan a 2 szabályunk, hogyha elég, vagy ha nem elég, helységek, amelynek vizsgálja az előbb állított térfogatértéket, illetve, hogyha a nevében van, hogy szoba, iroda vagy korterem. Rányomunk, hogy jó, és akkor most ezt be kell állítanunk egy grafikus felülírás kombinációba. Tehát csinálunk egy új kombinációt, légtérfogat vizsgálat, és hozzáadjuk ezt a 2 kritériumot, amit az előbb létrehoztunk. Elmegyünk, hogy oké. És ugye most zölden jelöli, tehát jó, de még amit mindenképpen be kell írnotok, amit a tulajdonságoknál már említettem, ugye mindegyik helységből be kell írnotok manuálisan, hogy mekkora a létszám.
Szóval akár egyszerre, vagy külön-külön, nyilván az azonos létszámú helységeket kijelöltek, nyomtok Ctrl-T-t, és az osztályozás tulajdonságukba ide, ahol legalulra a már létrehozott tulajdonságokat látjátok, lehet légköbméter, és a helység létszámát ide beírjuk, hogy 3. Rányomunk, hogy oké, és láthatjuk, hogy 3 főre már nem elég a helység, amiket rajzoltunk. Viszont, hogyha megnöveljük a helységet annyira, hogy 3 főre megfelelő, akkor zöldre vált. Láthatjuk, hogy amivel szoba vagy iroda van, azt vizsgálja, amit vizsgál, az zöld és megfelel, amit vizsgál, de nem felel meg, az piros, illetve amit nem vizsgál, az figyelmen kívül hagyja, tehát azt az eredeti színén hagyja meg a helységpecsét színét. Jó, hát gratulálok, ezzel sikeresen be tudjátok állítani, hogy ezt a vizsgálatot, egy grafikus felülírással egyből lássátok el, hogy a helységetek megfelelő méretű-e. Hogyha ebben szeretnétek elmerülni, csináltam a témáról egy PDF formátumot, ami lépésről lépésre bemutatja, hogy mit és mikor kell csinálnotok. Ez angolul is, magyarul is elérhető. Akkor a leírásba leírom az e-mail címemet, a halmosruzsna@gmail.com-ot, írjatok rá egy e-mailt a nevetekkel, és akkor visszaküldöm nektek a PDF-et. Ha szeretnétek további ilyen videókat látni, iratkozzatok fel a csatornára. Bármi kérdés van, a komment áll rendelkezésetekre. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok!